Sziasztok, Robi vagyok a Gombfaházból. Itt vagyok a Gombfaház teraszán. Annyira izgatott vagyok, nem sokára itt lesznek a vendégek, akik kértek, majd mindjárt megmutatom, hogy miket, de számomra úgy tűnik, nagyon érezték a faháznak a lényegét, ami nem más, mint nyugalom, béke, ellazulás. Na nézzük akkor, bejönök a konyhába, mert be van készítve nekik a kandalló, itt fog ropogni a tűz a szaunához. Fognak szaunázni, illetve ha bekukkantok ide a szaunába, azt így látjuk, hogy nem csak szauna, hanem aromaterápia bekészítés is van. Ami azt jelenti, rengeteg illóolaj és szakirodalom hozzá, aromatextil, és ki lehet próbálni. Jövök tovább, hogy a ellazulásnak, meg a relaxáltnak milyen formáit választották a mostani kedves vendégek, akikre most nem emlékszek annyira, de már többszörös, vagy legalábbis visszatérő vendégek, kértek még egy vízipipa bekészítést is, amihez persze állandóan itt van saját szedésű gyógyteák. Ha tovább megyek, ők ketten lesznek, egy pár, ilyenkor is ugyanúgy természetesen az egész házat kiadjuk, és hát úgy rendezitek be, úgy lakjátok be, hogy akarjátok. No de nézzük csak, mi van még itt. Egy másik kedvencem, ami szintén az elcsendesedést, ellazulást, egyféle ceremoniális jelenlétet biztosít igénye, ez pedig a japán tea ceremónia. Na, ez ennek a bekészítése. Nagyon izgatottan várom már, hogy megérkezzenek a vendégek. Ha itt vagyunk, még bekukkantunk egy-két helyre, van itt egy indiai harmónium, ami szintén exkluzivitása a háznak, exkluzív, tehát hogy ki lehet próbálni. Lábfürdőszett, amihez konkrét leírás van, illóolajok, sók, tehát minden, ami egy lábfürdőhöz kell. Természetesen jógasarok, jóga bekészítés, meditációs sarok, sok minden apróság, úgyhogy nagyon várom már, hogy megérkezzenek a vendégek. Most leülök, és pihenek egyet. Titeket is szeretettel várlak. Nagyon klassz hétvégét mindenkinek. Sziasztok!